kövek nekem a múltról beszélnek. Tehát számomra föltárul több millió évvel ezelőtti világ. A geológus a múlt alapján extrapolál, hogy így mondjam, a jövőre. 109 országot jártam így be, és azt lehet mondani, hogy ezekről fotók, 31 könyv készült, 100 körüli filmem. Vannak vágyak, amik mai napig nem teljesültek be, és most már sajnos nem is fognak, de azért a lelkemben állandóan ott mozognak. Mint egyén is lehet kisebb-nagyobb lépéseket tenni a természetvédelem érdekében, de hatásos akkor lehet, hogyha ezt különböző civil szervezetekben fejti ki az ember, vagy csatlakozik olyan mozgalmakhoz, amelyek ezt a célt szolgálják. Én úgy gondolom, hogy a mai fiatalság előtt teljesen nyitva van a világ, tehát mindazt, amit én nagyon keservesen tudtam csak megcsinálni fokozatosan életem során, azt ők szabadon öröklik most. És én úgy gondolom, hogy azt kéne üzennem nekik ebben a relációban, hogy addig járják a világot, amíg valahova el lehet jutni, mert sose lehet tudni, hogy valahol nem záródnak be a kapuk, és egy háború vagy valamilyen vallási ellentét nem csukja be az örök lehetőséget arra, hogy arra a tájra vagy abba az országba eljussanak.